Ezek szerint valamelyik részéhez is, legalábbis nem az összeshez. Na, tehát nem írtatok vissza, hogy lesz interjú vagy nem, úgyhogy gyorsan le is állítottam, úgyhogy most ismét újraindítottam, hogy egy Ja. különböző, külön körben lesz ez meg. Na, hogy látjátok a meccset? De mint régi FTP-s, Amerigo. Hát köszönjük az FTP-nek a meccset, meg neked a közvetítést. Én élveztem, meg szerintem a többiek is úgy voltunk vele, hogy ugye nekünk ez az utolsó meccs kupában, jövő héten már pihenősök vagyunk, úgyhogy mindenképpen lazábra akartuk venni. Nem nagyon találtunk ki úgy komolyabb taktikát, mondjuk egy-két új dolgot kipróbáltunk, Vazó mondott egy-két jó dolgot, amit majd a későbbiekben lehet alkalmazni. De amúgy szerintem élvezte mindenki, meg az FTP is jól játszott. Igen, most itt a második körben egész szépen magunkra találtak. Olyan is. Az első körben ugye ők vezettek, második Igen. körben 7 emberrel is egész jól helytáltak, úgyhogy gratuláció nekik. Köszönjük. Igen, szép volt, Ferkules. Hát a szokásos kínódás, főleg ugye a tegnap előtti meccs után mindenki úgy állt hozzá, hogy nem lehetne ezt a meccset lefújni és odaadni a 250 pontot, vagy mennyit rögtön az imiéknek. De aztán végül is csak belekezdtünk, és jó volt, mert élveztük a meccset, végre élvezetes volt, mindenki tudott jobban játszani, mint előző napokon, meg jobb volt a csapat összeállítás is. És meglepően jó ment. Jó volt, élveztük. Mit is mondhatnék még? Örömmel láttam ismét visszatérni Megatron nagy úrt. Felhő megjegyezte, hogy van az a pénz, amiért visszajön. Mennyi volt ez az összeg, ha nem vagyok indiszkrét? Kettő darab kőbányai. Igen. Igen, szerintem őt mindenféleképpen jó volt, hogy visszaszereztétek. Igen, örültünk. Beugrott. Látszott egyébként, hogy nem sokat játszott mostanában, de egy jó párszor elszökött, és mondjuk pont Amerigóval találta ugye az Avodon is szembe magát. Imi hát sokszor elhangzott ilyesen, igen. A hátsó Dénes ponton viccesen ott hagyott nektek egy Claymore-t, nem tudom, valaki megtalálta esetleg? Azt nem tudom megmondani. Persze, igen. Az azóta találta meg. Igen, az vicces lehetett. Imi azt mondta nekem, hogy a tankotok az Avodon hogy tud lelőni a C-nél az alaksorba, alulra. Nem tudom, a Petikétől már a Ray is akar kérdezni. De ez egy glitch? Te vagy a másik, aki fogalmam sincs, hogy a Petike az hogyan tankozik. Nem, de legfeljebb őt fogjuk az interjúra üdeni, mert állandóan ő a téma. Zoom optikát használ, azt jól láttam, ugye? Hát elméletileg oda be tudsz lőni. Igen, tehát a zoom optikával... Három esetben is olyan helyen voltak, ahol nem lehet lent a legalul a pincében, ahogy akkor nem is látszik a tank, és valahogy kanyarba belül mégis. Igen, azt gondoljuk, hogy ugye az emberek többsége legalábbis, aki tankozik, ugye az a termált részesíti előnybe. Vele ellentétben a közvetítésen is több helyen látszik, hogy zoom optikát használ. És igen, olyan lehetetlen helyekre belő, olyan jó pillanatokba is. Például Shanghai-on volt egy ilyen jelenet, hogy a B-lapont előtti Aladárhoz közelebb eső híd mögött kempelészet, még azt hiszem, tán Zilkó pedig az Aladár pontnál próbált valahogy tartani a pontot, és pont nagyon jó időben, pont nagyon jó pillanatban lőtt át a házak lábai között konkrétan úgy lőtt át be a pontra, és pont eltalált az Zilkót. Nem ölte meg, de pont eltalálta, úgyhogy javítani kellett mindenféleképpen neki. Valaki most itt azt mondja nekem közben, hogy nem zoomot használt, hanem termált. Igen? Petike az mindig zoomot használ. Meg egy szó után ő is tud nyilatkozni. De itt van Mega is velünk. Itt van Megatron, üdvözöljük Megatront, üdvözöljük Szultán, mindenki összejön. Sziasztok. Nagyon örültünk nektek a ma este. Tárvendégünknek kéne be följönnie Péternek. Igen, többször mutattam egyébként őt, tehát a videóban többször vissza lehet majd nézni. Nagyon-nagyon ügyesen csinálta a tankozást egyébként, tehát most függetlenül attól, hogy vannak neki klasszikusan hihetetlen lövései is esetleg.
Nagyon jó pillanatban, nagyon jó helyeken van ott, nem megy be a sűrejébe, inkább kintőr próbálja meg az infantrikat vadászni. Nem is tudom, hogy hány esetben, talán egy picivel több esetben nyerte a tankcsatákat, mint az FTP tankosa. De nekem nagyon tetszett, amit csinált. Tehát én azt gondolom, hogy lehetne tőle tanulni egy-két dolgot, hogy hogyan tankozzunk. Mondjuk én nem akarok tankozni. Habár itt az új Battlefieldben talán mégiscsak jó lesz megtanulni tankozni. Na, Megatron! Szia, Megatron! Hello. Mi történt? Mi történt? Mi volt ez az óriási szünet itt? Ja, semmi, beugrottam. Most be... Megkértek a többiek, volt az a két kőbánya, amit megkaptam. Megvesztegethető, Jó, a megvesztegethető múlt hét Megatron. már termált, a direkt lelövettem magam, azt megnéztem. Igen? Aha. Nem tudom, lehet, hogy rosszul emlékszem, és akkor Ziakó használt volna a zoomot? Nem tudom, nem Nem, tudom. de... nagy pályákon használ zoomot, a kaniszter sem az a lényeg, nem a zoom. A kanisztert szokott használni, mert 88-ban az a szemtelenebb. Mindegy, amit Ja, hogy a használ. gyalogosokat úgy azzal lövi le könnyebben? Igen, mert kevés van. Egyszerre csak egy-kettőt lát mindig. Aha, értem. Hát tudod, ezt nem figyeltem meg, de hát mondom, a videóban többször fog látszani, ahogy tankozik, nagyon professzionális módon, úgyhogy szerintem vissza lehet majd nézni, ahogy áttöltem a YouTube-ra szépen. Maxiál volt nála, azt mondod meg a... Igen, azt Hát akkor láttam nála. szégyellje magát, el ki is tesszük a Platumból, hazudjuk. Az volt nála a Egyébként nem. termál, meg az mi a Ilyen sabot emberekre kell sár, mi a számítani. fasz. Még jó, hogy nem stafsel. Ja. Igen, hát minden esetre élvezetes volt a meccs. Több ponton láttam azt, hogy az FTP megszorongatta az SMP-t. Érdekes lett volna látni úgy a meccset, hogy a két FTP-s kollega, ugye Amerigo és Vazzó az FTP oldalán marad, és akkor úgy állnak ki egymás ellen a két csapat, hogy akkor mennyire, hogy is mondjam, egyensúlyos a mérkőzés, mert elég sokszor láttuk Amerigót is, meg Vazót is szerepelni, ugye Vazó a híres, elhíresült ajkával. Szerepelt elég sokat a videóban, Amerigó pedig Vajlanttal vette fel a párharcot, ugye? Igazából Kettesbe. nekem hiányom volt az egész kupán az, hogy nem fantomozhattam, és mondtam a szultánnak, hogy akkor az utolsó meccsen akkor csipázok, mert talán az hasonlít legjobban a fantomra. Kiéltem most minden vágyamat az Igen, utolsó hát meccsen. effektíve most is kielhetted volna. Tehát nyugodtan behozhattad volna a Fantomot, és akkor ahányszor használod, annyiszor 50 tiket megy az FTP-nek. De próbáltam kiválasztani, de nem volt ott a fegyvereknél. Igen, hát ez sajnos egy ilyen szerverbeállítás, hogy csak az alapfegyvereket, meg arab beállításokat engedi legtöbbségében, ugyanúgy a kamót is az alapokat engedi, tehát nem fogod tudni berakni a Fantom színezést, meg ilyen apróságokat. Ezt az iramos, azt hiszem az iramos srácoktól hallottam annó, hogy a szervert érdemes így beállítani, és akkor ezeket a tévedéseket már kiveszi belőle az ember. Na jól van, fiúk. Nagyon örültem a mai meccsnek. Részemről a fákás menet, illetve hát elnézést kérek az elején a kis, hogy mondjam, közjátékért, hogy elfelejtettem a meccset. Azt gondoltam, hogy TSM vagy valami rám szóltok majd, és aztán elindulunk, csak aztán annyira belemerültünk itt Gumisnak, meg Gósznak itt a tengeri csatahajózásos sztoriába, hogy el is felejtettem, hogy az időpont közben megsürget. És rosszul is jár az órám. Megoldottuk, az a lényeg. Király. Ja, köszönjük, Tibi. Nagyon szívesen. Köszönöm.